Sziasztok, Szalai Gábor vagyok, ti pedig a videoblogom soron következő adását látjátok. Január közepe van, és a folyóink még mindig be vannak fagyva, valamint a környező morotvák is. Így most éppen léghorgászni indulunk Tisza Nagyfalura, és hát megpróbálunk mormiskázva csapósügereket fogni. Tartsatok velünk! Megérkeztünk a morotvára, már nagyon izgatottak vagyunk, állítólag lehet szépen fogni a sügereket, úgyhogy induljunk is és horgásszunk. Ennek jó súlya volt, basszus. Nézd meg, odadob neki a botot, egyből fog egy sügért. Az én kezemben nem tudunk felvenni. Befejeztük a horgászatot, nagyon sokféle halat fogtunk csapósügeret, dévérkeszeget, kűszöket, sőt még egy kis tyukát is fogtunk, igaz azt nem mi, hanem mellettünk lévő lékről. Nagyon élvezetes horgászaton vagyunk túl, nagyon sok halat fogtunk, nem is tudtuk megszámolni, úgyhogy egy igazi élmény volt ez a mai horgászat. Remélem tetszett nektek is, tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok!